Köszöntelek! Ez a mini videósorozat a depresszióról fog szólni. Ennek az apropója az volt, hogy múlt héten készült egy interjú velem, és arra gondoltam, hogy ezt meg lehetne osztani videó formájában is, hiszen alapvetően arról volt szó, hogy mi az, amit te megtehetsz magadért. Úgyhogy ez az első rész, ez a kritériumokról szól, de az összes többi arról, hogy mit tehetsz te magadért. Először is nézzük azt, hogy mi az, hogy depresszió. Ez ugye alapvetően egy hangulati zavar, ami levertséggel és az örömérzet elvesztésével jár. Nagyon fontos, hogy ugye ennek van egy mélysége és egy időbelisége, méghozzá azt jelenti, hogy ugye ez nem egy felszínes szomorúság, hanem ez egy mélyebb szomorúság, ami legalább 2 hétig eltart. Tehát nézzük, mik is ezek a kritériumok. Nagyon fontos, hogy ebből a 8 kritériumból, amit fel fogok sorolni, az első 2 az kardinális. Tehát vagy az egyiknek, vagy másiknak, vagy mind a kettőnek jelen kell lennie. Ezen kívül még ebben a videóban szó lesz arról, hogy mi az, ami nem depresszió, illetve még arról is szó lesz, hogy hogyan jelentkezik ez a nőknél, a férfiaknál, gyerekeknél és idősebbeknél, ugyanis nem mindig, tehát egy kívülállóként nem mindig látnád meg, hogy esetleg az az ember depresszióval küzd, mert nem feltétlenül mutathatják azokat a jeleket, vagy más jeleket is mutatnak, inkább mondjam így. Na nézzük, mi is ez a 8 kritérium. Na nézzük, tehát az első 2 a legfontosabb. Az első az, hogy egy olyan levertség, egy olyan levert állapot, ahol szomorúságot tapasztal az egyén ürességérzetet. És ugye nagyon fontos, hogy ez a napok nagyobbik részében jelen van, illetve legalább 2 héten keresztül. Tehát ez az első kritérium, a második pedig, hogy az örömnek az elvesztése és az érdeklődésnek a jelentős csökkenése. És ugye ez is legalább 2 héten keresztül fennáll. Tehát vagy az elsőnek, vagy a másodiknak jelen kell lennie, és ezen kívül a következő 6-ból is még valamennyinek, mert legalább 5-nek teljesülnie kell a kritériumokból, hogy azt mondhassa valaki, hogy akkor ez ténylegesen depresszió. Ezt azért nagyon fontos kiemelni, hogy magadat ne diagnosztizáld, viszont hogyha felismered ezeket a tüneteket, akkor kérlek, fordulj szakemberhez. Na nézzük, mik a következő kritériumok. Az egyik, ami sok embernél jelentkezik, az az étkezési szokásoknak a megváltozása. Sokszor jár ez súlygyarapodással, vagy súlycsökkenéssel. Tehát ez szembetűnő lehet ugye az egyének és a környezetének is. Az almási szokások is megváltozhatnak, sokszor jelentkezik az, hogy az illető nem tud elaludni, vagy felébred éjszaka, és reggel pedig nehezebben kell ki az ágyból. Ennek igazából valahol egy következménye, hogy fáradtságot tapasztal az egyén, ez már ugye egy következő kritérium, és ez a fáradtság együtt jár koncentráció hiánnyal is. Nyilván ez jelentkezhet önmagában is, tehát én nem vagyok fáradt, de nem tudok koncentrálni. És talán ennek is egy következménye az, hogy ugye nagyon sokan ugye dolgoznak, vagy valahol teljesíteni kell mondjuk iskolában, de hogyha én fáradt vagyok és nem tudok koncentrálni, viszont el kell végezni a napi teendőimet, akkor lehet, hogy nem úgy haladok a dolgokkal, ezért megkérdőjelezem a saját kompetenciámat. Tehát a következő tünet az, hogy az értéktelenségnek az érzete. Nem vagyok elég jó, nem vagyok elég értékes. És a következő és utolsó kritérium az pedig, hogy egy ilyen belassultság, egy ilyen gátoltság, amit egyébként nagyon sokszor a környezet vesz észre. Tehát ez a 8 kritérium,
ami jellemző, és ebből a 8-ból legalább 5-nek jelen kell lennie. Elsorolom még egyszer ezt a 8-at, tehát a hevertség, az örömnek a, és az érdeklődésnek a jelentős lecsökkenése, étkezési szokások megváltozása, az alvási szokások megváltozása, a fáradtságérzet, a koncentráció hiány, az értéktelenség érzet, illetve egy ilyen lassultabb, gátoltabb állapot. Ugye mondtam arról, hogy nem minden depresszió, méghozzá azért nem, mert a gyász az nem depresszió. A gyásznak lehet a következménye a depresszió, de a gyász maga nem depresszió. A gyász ugye valakinek vagy valaminek az elvesztése. Ugye ez lehet egy haláleset, de lehet vállásszakítás, egy jövőképnek az összeomlása, egy munkahelynek az elvesztése. És ugye a gyásznak megvannak a szakaszai, amiről meg talán egy későbbi videóban szó lesz. És úgy van definiálva, hogy ez a gyász reakció, erre van 2 hónap, és hogyha már ez a 2 hónap eltelt, de még mindig ugyanaz a levert állapot a jellemző, akkor, ugye, akkor az a gyász az már átment depresszióba. Tehát ezt azért nagyon fontos magadba tudatosítani, hogyha valami veszteség ért, akkor nem depresszióval küzdesz, hanem egy természetes gyász folyamatban vagy benne. Jó, és akkor amiről még ugye egy pár szót szeretnék ejteni, az, hogy a férfiaknál, a nőknél, a gyerekeknél és az öregeknél nem ugyanúgy jelentkezik a depresszió, vagyis a tünetek nyilván ugyanúgy megvannak, de emellett lehetnek mások is, és sokszor a felszínen nem feltétlenül mondanák meg, hogy az az egyén az valójában depresszióval küzd. A nőkre nagyon jellemző az, hogy rágódnak, felerősödnek a negatív belső hangok, nagyon sokszor jelentkezik náluk a sírás, az önvád, a bűntudat, és náluk a depresszió nagyon sokszor együtt jár szorongással, pánikkal, evési zavarokkal, kényszeres viselkedéssel. Azt azért még szeretném hozzátenni, hogy a depresszióban szenvedők nagyobb része nő. A férfiaknál máshogy jelenkezik, náluk nagyon sokszor irritáltságként jelenik meg, haraggal, elkerülő magatartással, ami lehet az, hogy rengeteget dolgozik, vagy mindenféle tevékenységekbe beleveti magát. Ezen kívül lehet meggondolatlan viselkedés is, ami mondjuk alkoholfogyasztás, vagy szereknek a használata. És ugye azért is mondtam, hogy nem biztos, hogy mindenki megmondaná mondjuk erről a férfiról, hogy mondjuk depressziós, mert valaki ugye úgy küzd az ürességével, azzal az érzettel, amivel nem néz szembe mondjuk, hogy szereket használ, vagy alkohol, tehát ránézésre ő a legnagyobb parti arc, miközben valójában depresszióval küzd. A gyerekeknél nagyon sokszor panaszkodnak a gyerekek fizikai tünetekre, fejfájásra, hasfájás, ugye az átszorongás. Náluk általában változik az iskolai teljesítmény, akkor ők megkérdőjelezik a saját kompetenciájukat, sokszor ilyen szociálisan elkerülők lesznek, illetve náluk jellemző ugye a túlérzékenység is. Az idősebbeknél náluk diagnosztizálják egyébként legtöbbször félre a depressziót, ugyanis nagyon sokszor a korral együtt járónak tartják azokat a tüneteket, amik megjelennek, mint például a memóriazavar, ami ugye lehet a koncentrációnak a hiánya, mégis ugye azt gondolják, hogy hát ez már a korral együtt jár. Ők is sokat panaszkodnak testi tünetekre, fájdalmakra, általában jellemző rájuk a motiváció hiány, bár szerintem ez jellemző az összes többi korosztályra is, és a higiéniának a hiánya, ez is azért több korosztályban is megjelenhet. Azért itt persze nyilván ott van az, hogy ha mondjuk valaki dolgozik, akkor valószínűleg nem hanyagolja annyira el magát, mint az, akinek már nem kell bejárnia
Jó, tehát ezek voltak a kritériumok, és a következő videóban szó lesz arról, hogy mi az, amit megtehetsz magadért, hogy ebből az állapotból kilábalj. Én nagyon fontosnak tartom azt, hogy ezzel a fájdalommal szembe kell nézni, és ezen a szembenézésen keresztül kell túllépni rajta. Most azért elmondom, hogy mikről lesz szó a későbbiekben. Szó lesz arról, ami szerintem az egyik legfontosabb, vagy a legfontosabb, az, hogy elfogadni a helyzetet. Számtalan, tényleg számtalan oka van annak, hogy valaki miért küzd depresszióval. Genetikai okok, társadalmi okok, hormonális okok, normatív krízis, tehát rengeteg oka lehet. Kérlek, ne hibáztasd magad, mert ezzel ebben a spirálban csak lejjebb csúszol. Tehát ez egy nagyon fontos, hogy elfogad a helyzetet. És akkor ugye ebből jön a második, ha elfogadod a helyzetet, akkor kér segítséget. Bemutatom majd itt a módszereket, amiket leginkább használnak a depressziónak a kezelésére. Ugye ezek alternatívák, milyen szakemberek állnak rendelkezésedre. A következő téma az a fizikai aktivitás. Ezt ugye nagyon sokan tudják azt, hogy a fizikai aktivitás segít. Én mindemellett nagyon fontosnak tartom a fokozatosság elvét, mert igaz, hogy a kardió az tényleg nagyon sokat jelent, de az, aki nem tud kimászni az ágyból, az nem fog elmenni egy kardioedzésre. Tehát erről lesz szó, hogy milyen fokozatai lehetnek a fizikai aktivitásnak, amik neked segíthetnek. Aztán más szokások, lehetőségek, amelyek ugye segíthetik az egészség felé való törekvést. Aztán, ami segítheti a céltudatosságodat, ugye sokszor ez egy ilyen célt vesztett, reménytelen állapot, és lesz egy videó arról, hogy mi az, ami segítheti ezt a folyamatot, mire kell odafigyelned mondjuk egy célállításnál. Ezen kívül szó lesz még a kapcsolatokról, és szó lesz még a művészetek erejéről. Ez lehet, hogy több videóban is fogom bemutatni, hiszen a művészeteknek nagyon-nagyon-nagyon nagy a szerepe, hogy szembe tudj nézni ezzel a fájdalommal, és túl is tudj lépni ezen a fájdalmon. Ebben a részben is szó lesz a művészetterápiáról, ami szavak nélkül is segít feloldani ezt az állapotot, segít megküzdeni. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, és ha érdekel, akkor nézd meg a következőket is. Minden jót addig is!